zöld tündér. Ma fát vágni megyünk, mondta Mikka-Makka. Csak erősek jelentkezzenek. Egérelek, ne nyújtogasd az ujjad, gyenge vagy. Ezt rám mondja? Méltatlankodott Egérelek a szomszédjának, és fél kézzel kinyomott egy fenyőtobozt. Tapisd meg a muszklimat! Történetesen Ló Szerafin, a kék paripa állt mellette. Szégyellősen lenézett, s reszketeg hangon mondta. Nem merlek megtapintani, mert belehalsz. Különben tényleg pompás izmaid vannak. Na ugye, mondta Egérelek, és rátartéan beballagott az erdőbe. Azért persze összegyűltek Mikka-Makka, Szörnyeteg Lajos, Bruckner Siegfried, Arómó, Nagy Zoárd, Ló Szerafin és Dömdödöm. Meg persze Vacska Mati, aki nem volt ugyan erős, de azt mondta, hogy valakinek a finom szellemet is képviselni kell, és ki lenne erre őnála alkalmasabb. Mikka-Makka válaszra sem méltatta. Szörnyeteg Lajos és Bruckner Siegfried megvetően elhúzta a száját. Arómó a térdét csapkodta nevettében. Ló Szerafin és Nagy Zoárd a fejét csóválta. Dömdödöm csak annyit mondott. Döm! De azért magukkal vitték Vacska Matit. Persze, természetesen, mert titokban mindnyájan szerették, és ezt Vacska Mati is tudta. Az erdő mélyén Mikka-Makka kiválasztotta az alkalmas fát. Egy eukaliptuszt. Ebből lesz a legjobb hajó. De hiszen tegnap még repülőt akartál építeni. Repülőhajót. Hát olyat még nem hallottál? Vízen hajó, levegőben repülő, szárazföldön vonat. Ez a válasz mindannyiukat elkápráztatta. Hiába Mikka-Makka a fej, az agyvelő, a vállalkozó szellem. A favágásban viszont elég járatlanok voltak. Vitatkozni kezdtek, hogyan fogjanak hozzá. Először is reggelizzünk, mondta Bruckner Siegfried. Lehurrogták, már csak azért is, mert délután 2 óra volt. És vitatkoztak tovább, hogy fejszével kell elkezdeni, vagy fűrésszel. Merről kell odaállni, hova dől a fa, merre kell szaladni. Nagy Zoárd, a lépkedő fenyőfa, meg egyenesen azt mondta, hogy igazán udvariatlan dolog egy fát kivágni. Eközben 3 félrevonultak. Nevezetesen Bruckner Siegfried, Szörnyeteg Lajos és Dömdödöm. Bruckner Siegfried reggelizett, a másik 2 meg fűrészelni kezdte a fát. Nyiszkr, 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 nyiszkr. Vigyázat! Azonnal dől! Nehogy a reggelimre dőljön. Emezek meg kiabálni kezdtek. Ne úgy állj! Amúgy húzd! Vigyázz jobbra! Alá, fölé, emeld, engedd, toljad, rúgjad, vágjad, kalapáljad. És rángatták, lögdösték, döfölték, ráncigálták Szörnyeteg Lajost, meg Dömdödömöt. Recsent, s dőlt az eukaliptusz. Ugrottak 100 felé, de szegény Dömdödöm a nagy tolongásban nem tudott elugrani, és a fa, puff, ráesett a hátára. Dömdödöm! Siránkozott fájdalmasan. A többiek rohantak vissza. A lábánál fogva, a kezénél fogva. Ugyan már! A fát kell fölemelni, morgott Mikka-Makka. Neki veselkedtek. De hiába erőlködtek, a fa meg sem moccant. Alóla meg egyre halkabban jött a dömdödöm. Ekkor egy vékonyka hangot hallottak. Majd én segítek! Mind arra fordították a fejüket. Először nem láttak semmit, persze nem is igen láthattak, mert aki megszólította őket, alig látszott ki a fű közül. Akkora volt, mint a kisujjam. Egy picike zöld lány, kis zöld sityak a fején. Aha, mondta Mikka-Makka, egy felcicomázott szöcske. Nem szöcske vagyok, Maminti vagyok. Ne zavarj bennünket! Dömdödömöt mentjük, szólt rá Vacska Mati.
Újra nekiveselkedtek a fának. Döm-dödöm csak jajgatott. Döm-dödöm. A zöld lány oda akart furakodni hozzá, de Nagy Zoárd szelíden eltolta onnan. Maminti futkosott hát körülöttük. Hol Ló Szerafin csántjába, hol Mikka-Makka könyökébe, hol Szörnyeteg Lajos hátába, hol Bruckner Siegfried sörényébe, hol Arómo oldalába, hol meg Vacskamati hüvelykujába ütközött. Engedjetek! Engedjetek! Azonnal takarod, hogy zavarsz? Hord el magad! Azonnal takarod, hord el magad! Lép olajra, tűnj! Nem látod, hogy döm-dödömöt mentjük? Maminti, a picike zöld lány méregbe gurult. Ostobák! A ruhája ujjából elővett egy zöld varázspálcát, és suhintott. Mint sóbálvánnyá váltak. Aztán odasétált a fához, csak úgy fél kézzel megemelte. Mász ki, mondta. Döm-dödöm kimászott, megkönnyebbülten tapogatta a hátát. Döm-dödöm. Azt jelentette, hogy köszönöm. Aztán még egyszer mondta, hogy döm-dödöm. Ez meg azt jelentette, ha lehet, ezeket változtasd vissza. Maminti megint suhintott a zöld varázsvesszővel. Visszaváltoztak. Hálálkodtak. Csak Bruckner Siegfried morgott. Remélem a reggelimet nem változtatta sóbálvánnyá. A többiek nevették. Mamintit, a kicsi zöld tündért Ló Szerafin kék hátára ültették, úgy vitték haza diadallal. Máig is ott lakik köztük.